Odaszól, de ha tudod, hogy fáj. Neked voodoo baba vagyok, voodoo babának látsz. Átkozod a nevemet, bele dobnád a tűzbe, a jégbe, a múltba. De láttam már mindent ott, babe. Nem voltál ott, kellett egy kicsi skizofrén lettem és elmennél. Lehet nem vagyok mindig a tudatomnál, néha mérgező vagyok, igen tudom, hogy fáj. Mikor látom rajtam, hogy feladom már, mégis megígérek bármi. Lesz nagy ház és lesz sok pénz, megkapnád, miről álmodsz, babe. Csak kapnám vissza, amit elvettél. És én megadok bármit, Ribi, megadok bármit. Csak ébredsz fel, Ribi, bedobok bármit.